Most pedig bemutatunk önöknek egy filmet, amelyet Charlie Gordonról készítettünk, amikor legelőször járt a klinikánkon. Nyúlláb. Szerencsét hoz. Jól van, Charlie. Cipő és kesztyű. Cipő és kesztyű. Cipő és kesztyű. Hordjuk őket. Jó. Reggel, este. Charlie. Ne féljen, ez nem olyan vizsga, amin meg lehet bukni. Reggel, este. Charlie? Nagyon mulatságos, Charlie. Ez volt Charlie Gordon akkor. Hölgyeim és uraim, kérem, ismerkedjenek meg Charlie Gordonnal most. Charlie? Charlie? Van valakinek kérdése? Tetszett önöknek a film? Mr. Gordon, hogyan vélekedik jelenleg az eddigi fejlődéséről? Hálás vagyok érte, uram. Egy szóval örül neki? Igen, uram. Miért? Azért, mert lehetővé tette, hogy lássak. Mit lát? A világot. És milyennek látja ezt a világot? Én új szemmel nézek mindent, doktor úr. És milyennek látja? Mindent olyannak, amilyen. És? És azt is, amilyen lesz. Mondana egy példát, Mr. Gordon? Nem, inkább kérdezzen. Kérdezzek? Igen. Modern tudomány? Fejlett technika. Kompjúter lelkiismeret. Modern művészet? Műszaki rajzok. Külpolitika? Remek új fegyverek. Ifjúság? Örömtelen, istentelen. Modern vallás? Népszerű, olcsó prédikációk. Életszínvonal? Tévé minden szobában. Oktatás? Tévé minden szobában. És a szép új világ, Mr. Gordon? Szép új gyűlöletek, szép új bombák, szép új háborúk. Az új generáció? Kémcsőkoncepció, mesterséges szaporítás, tévénevelés, szép új álmok, szép új gyűlöletek, szép új háborúk, szép és tökéletesen céltalan össztársadalmi öngyilkosság. Van még kérdésük? Ott hátul, senki sem kíváncsi rá, hogy állnak a dolgok? Nem? Nekem van egy kérdésem.